Annyiféle vitamin van, A, B, C, D, E, talán F az már nincs, és van a K-vitamin, hogy nem H-vitamin lett, vagy G, hát azért, mert ugye a koagulációt jelenti, és ennek gondolom a német változata az K-val kezdődik. Na most ez a K-vitamin, ennek alapvető szerepe van a véralvadás elősegítésében. Tulajdonképpen ez a legfontosabb célja. De az elmúlt néhány évtizedben további információk is megjelentek arról, hogy más szerepe is van a csontjaink, a szív és az agy működésében. Valahogy a D-vitaminra emlékeztet, hogy az is már mindent tud. Tudjuk, hogy a D-vitamin fontos a csontok egészsége szempontjából, de aztán mindenféle ellentmondásos funkciót is tulajdonítottak neki, amelyek közül néhányat bebizonyítottak, másokat pedig cáfoltak. Most mi a helyzet a K-vitaminnal? A csontok egészségét illetően például ugye mítosz vagy valóság a K-vitamin és a csontritkulás közötti kapcsolat. Kiderült, hogy a K-vitaminra és a csontokra vonatkozó eredmények, vizsgálatok ellentmondásosak és nem egyértelműek. A fő vizsgálatok egy része enyhén szólva is problémásnak mondható, de akadt olyan is, amelyik valószínűleg csalás lehetett, mivel olyan lehetetlen adatokat tartalmazott, hogy aztán végül is a kutatók beismerték a kitalációt. Tehát ha szisztematikus áttekintést végzünk, azt találjuk, hogy nincs bizonyíték arra, hogy a K-vitamin kiegészítés befolyásolja a csontok ásványanyag sűrűségét, vagy a csigolyatöréseket. Ugye a magnézium az viszont, ahogy láttuk, az igen. És mi a helyzet a szívvel? A kutatók a K-vitamin pótlást tanulmányozták a szív- és érrendszeri betegségek megelőzésére. A vérben van egy K-vitamin által aktivált fehérje, amely megköti a felesleges kálciumot, és segít megakadályozni, hogy a kálcium lerakódjon az artériák falában, és megmerevítse azokat. Tehát, ha extra K-vitamint adsz az embereknek, az megvédi az emberek artériáját a messzesedéstől. Hát ez elméletileg jól hangzik, de nem így van. A rendelkezésre álló kutatások ezt nem bizonyították. A K-vitamin nem akadályozza meg a messzesedés, az érelmesszesedés vagy az artériás merevség progresszióját, előrehaladását. Például az artériák messzesedése különösen gyakori krónikus vesebetegségben szenvedő betegeknél, ami az artériák merevségének növekedéséhez vezet, ami aztán szívinfarktus és stroke fontos kockázati tényezője. Egy korábbi vizsgálat nem talált semmilyen előnyt koszorúér messzesedésben a K-vitamin és a placebo csoport között, de rendben van, fogjuk rá, hogy ez azért volt, mert abban a vizsgálatban kis adagot alkalmaztak. Ezért más vizsgálatokban óriási adagot használtak naponta 1 éven keresztül, és semmi eredmény nem lett. A K-vitamin kiegészítés nem javította az érfali merevséget, vagy az artériák egészségének egyéb mutatóit. Valójában egy tanulmány a K-vitamin pótlás hatásairól az artériák messzesedésére diabéteses betegeknél azt találta, hogy a messzesedés fokozódott K-vitamin kiegészítés esetén. Azoknak, akiknek a véráramában magasabb a K-vitamin szintje, általában alacsonyabb a gyulladásos szint, tehát a gyulladásuk szintje a szervezetben. De ez nem is csoda, hiszen hol található a K-vitamin? A K-vitamin domináns étrendi formája sötét-zöld leveles zöldségekből és keresztes virágú zöldségekből származik, ugye brokkoli. Szóval, hogyan emelkedett az emberek vérében ez a szint? Hát brokkoli evés történt, azok, akiknek magasabb volt a K-vitamin szintje a vérükben, több zöldséget és kevesebb húst tettek, ezért volt alacsonyabb a gyulladás szintje. A K-vitamin javasolt megfelelő napi bevitelét Európában napi 70 mikrogramban határozzák meg, az Egyesült Államokban valamivel több, 90 és 120 mikrogram között van. A kelkáposztának mindössze 2 levele több mint 70 mikrogramot tartalmaz, azaz negyed csésze főtt kelkáposztával mindenki
megkapja a napi szükséges K-vitamint. A húsban, tejtermékekben és tojásban is található K-vitamin, átlagosan 5-10 mikrogramm egy adott étel adagjában. Még a jégsaláta is megelőzi ezt, ami többnyire víz, de még mindig körülbelül 2-3-szor több K-vitamint tartalmaz, mint ezek az állateredetű élelmiszerek. Persze ez a K1 vitamin, és ami az állati termékekben található, az meg a K2 vitamin, és természetesen a K2 vitaminról szólnak az ódák a guruktól, akik vagy ketósok, vagy kapszulárosok, de leginkább mind a kettő egyszerre. Az egyszerű ember megnéz, mint a moziban, hogy most meg minek van már K2 és odaírva a D-vitaminos dobozra? Hát megsugom halkan, piacbővítés, új mese, amivel el lehet adni egy újabb terméket új célcsoportnak. Szükség van K2 vitaminra? Nyilvánvalóan nem. Ha elegendő növény alapú K1 vitaminhoz jutunk, nincs szükség K2 vitaminra, mert nem bizonyított, hogy a K2 vitaminnak a K1 vitamintól eltérő hatásai vannak. Mind a kettő ugyanúgy működik a testben, így még arra sincs elég adat, hogy egyáltalán külön figyelembe kellene venni a K2 vitamint. Tehát elegendő K1 vitamint bevinni növényekből, főként zöld zöldségekből. Mi lenne, ha ez hirtelen megváltozna? Például kiderülne egy tanulmányból, hogy a beszedett K2 vitamin egyedülálló előnyökkel rendelkezik. Akkor sincs semmi veszve, és nem járt rosszul a kecske se, aki K-vitamin miatt tette a káposztát. Ugyanis a bélben lévő baktériumok K2 vitamint termelnek, ezért van az erjesztett élelmiszerekben is K2 vitamin. A bélben lévő baktériumok pedig nem csak előállítják a K2 vitamint, de az fel is szívódik a vastagbélből a szervezetbe, így ezek a bacik jelentős mértékben hozzájárulnak az emberi K-vitamin szükséglethez. Arra az esetre, ha valaki kihagyna néhány napot a zöldségevésből. A K1 vitamint növények állítják elő, és ez az elsődleges táplálkozási forrásunk K-vitaminból. Aztán van egy tucatféle K2 vitamin, amelyeket baktériumok szintetizálnak, köztük több típust az emberi bélben, tehát egyáltalán nincs ok arra, hogy bármilyen K-vitamin kiegészítőt szedjen valaki. A K-vitaminnal kapcsolatos fontos kérdés a véralvadás és annak szabályozása. Rengeteg ember szed vérhigítót, ahogy mondani szokták a köznyelven, és persze a kifejezés nem valami értelmes. A vér ugyanis nem lesz híga abba vérhigítónak nevezett szerektől, hanem nem fog kicsapódni, azaz nem fog megalvadni az ereken belül. De az egyszerűség kedvéért, az egyszerűen érthetőség kedvéért maradjunk ennél a nem túl szerencsés névnél. Ki szed vérhigítót és miért? A betegeket különféle egészségügyi állapotok miatt helyezik vérhigítókra, ilyen a pitvarfibrilláció, de mélyvénás trombózis után is ezt szedik sokan az akut fázis lezajlása után. A pitvarfibrilláció esetében a vér nem pumpálódik ki megfelelően a szívből, hanem ott pang egy része, ami vérrögök kialakulásához vezethet. A vérrögök ezután kimozdulhatnak a szívből, és iszkémiás sztrókot okoznak, ezért vérhigítót alkalmaznak a vérrögképződés megelőzése érdekében. Hogyan lépnek kölcsönhatásba a vérhigítók a K-vitaminnal? Nos, a szervezet K-vitamint használ a véralvadás elősegítésére. A warfarin a legszélesebb körben használt vérhigító, amely a véralvadási faktorok termelését blokkolja egy K-vitamin függő lépésben. Ezért fontos a K-vitamin bevitelének következetessége. A szervezetnek egyensúlyt kell fenntartani a szervezetben lévő K-vitamin és a warfarin gyógyszer mennyisége között. Aki ilyet szed, biztosan kapott figyelmeztetést, hogy óvatosan egye a zöldleveles zöldségeket a K-vitamin miatt, mert túl sok K-vitamin az belejátszik a vérhigító hatásába. Hogyan tarthatjuk a K-vitamin szintjét stabilan? A K-vitaminban gazdag élelmiszerek bevitelét minden nap körülbelül egyforma szinten kell tartani. Egy csésze nyers spenót bőven elegendő K-vitamin tartalmaz a napi dózishoz, a vérhigítók adagját szorosan ellenőrizni kell, főleg a warfarint. A betegeket először 2 hetente, aztán végül is havonta egyszer ellenőrzik, ugye ez egy élethosszan tartó
gyógyszerszedést jelent, mert hogyha valakinek kialakul egy ilyen, az nem fog megszűnni attól, hogy egy hétig szedi a vérhigítót. Kapszulát pedig a K-vitamin miatt se kell szedni, ha sok a pénzed, inkább zöldségesnek ad, ne a kapszulárusoknak. Amiből viszont kevés van az élelmiszerekben, és tényleg pótolni kell, azt itt tudod megnézni. Jó éjszakát!